Reggel 6 óra 30. A ház még csendes, de a tetőn már megkezdődött a munkanap. A bádogosok első feladata a tető és a padlás bejárása. A palával, illetve helyenként rézlemezzel borított, összesen 24 000 négyzetméteres tetőfelületet és a vízzel vezető csatornákat minden nap ellenőrzik, hogy ne fordulhasson elő beázás. Ha sérült palát találnak, azonnal kicserélik, havonta nagyjából egy tucatot. Télen a hó eltakarítását is ők végzik. Évente kétszer is a különleges anyagból, pirogránitból készült elemeket is le kell takarítani, ha sérültek, ki kell javítani. Megérdemlik, hiszen legtöbbjük 100 évnél is idősebb. Az országház tetején soha nem lehet rongyos a zászló. A kárpitos műhelyben soron kívül megjavítják, vagy cserélik, ha szükséges. A villanyszerelőknek egy ekkora épületben mindig sok a dolguk. Most éppen a kupola hatalmas csillárjában kell egy kiégett izzót lecserélni. Ehhez csak fölülről, a kupolatérből lehet hozzáférni. Az országházban természetesen jól felszerelt lakatos műhely is működik. A legtöbb ajtó, zár és vasalat az 1900-as évek elején készült. Ami a szaküzletekben manapság kapható, az ide nem való. Ha valami elromlik, a szakértők ezek megjavítják. A végképp tönkrement alkatrészek pótlását pedig egyenként kell legyártani. Bár reggelenként takarítók hada dolgozik a termek, lépcsőházak és folyosók rendben tartásán, a ma is kifogástalanul működő szellőzőrendszer portalanítását a lakatosok végzik. Az öntött vas radiátorok aprólékosan mintázott burkolata eléggé sérülékeny. Ezeket is rendszeresen javítgatni kell. Az üléstermekben a képviselői padsorok ülései gyakran adnak munkát a kárpitos műhely dolgozóinak és az asztalosoknak. A megkopott festések javítását a restaurátorok által jóváhagyott színű és minőségű festékkel végzik. Ez az országháza. Itt mindennek kifogástalan állapotban kell lennie. Hogy ez mindig így legyen, azon különböző szakmák 1,5 száz képviselője dolgozik, nap mint nap.